Egy nem akármilyen tehetségkutató versenyt hirdettek meg, amely nem más, mint az idén első alkalommal megrendezett Regnum Marianum Mária Fesztivál. A rendezvény megálmodója, fővédnöke és egyben a zsűrielnöke Pitti Katalin operaénekesnő. Mária énekeink csodálatosak, ahogy Mozart vagy Liszt Ferenc megfogalmazta, hogy bearanyozzák az ember lelkét. Az én drága menedzserem, Rutál Dalma Laura, ő ebben kiadta a parancsot, Katika, ezt megcsináljuk. A megmérettetésre az egész országból várnak jelentkezőket 3 kategóriában. Általános iskolás, középiskolás, valamint felnőtt korosztályban 44 éves korig. Egy gyors internetes regisztrációt követően a jelentkezőknek a Mária énekek közül kell elénekelni egyet, és azt július 25-ig feltölteni a rendezvény weblapjára. A döntőre augusztus 18-án és 19-én kerül sor, ahol a kiválasztottak a Bodai Kissegítő Szűz Mária kegytemplomban már a zsűri előtt fogják előadni a Mária énekeket. Tudjuk, hogy nagyon sok könnyű zenei fesztivál van, de Mária dalokból fesztivált még senki nem álmodott meg. A zsűri több szempontot is figyelembe véve fogja kiválasztani a nyerteseket. Milyen szépen énekel, imádkozik-e az éneklésben, az, hogy mennyire tud áradni valaki, mennyire tud átadni. A számos értékes díj mellett a nyerteseknek egy nem mindennapi élményben és megtiszteltetésben lehet részük. Dalukat előadhatják az augusztus 20-ai budapesti nemzeti ünnepen, valamint a zsűritagok egyes előadásain is felléphetnek. Még nem késő jelentkezni, tedd próbára magad te is az első Mária Fesztiválon. Műsorunk partnere, a Regnum Marianum Mária Fesztivál főtámogatója, a Nemzeti Kulturális Alap.